Üdvözlöm Önöket, én Kocsis Sándor vagyok, ez itt a BMS Tech Podcast, tudják, a műsor, amelyben közérthetően beszélünk az informatikáról. A mai témánk továbbra is a mesterséges intelligencia, azon belül is a nagy nyelvi modellek. Mielőtt azonban belevágnánk, megkérem Önöket, iratkozzanak fel a csatornánkra itt, vagy éppen ahol hallgatnak. Mai vendégünket pedig nem is szeretném tovább húzni az időt, szeretném bemutatni, aki nem más, mint Fekete Zsolt. Szia Zsolt, üdvözöllek az adásban. Szia Sasa, köszönöm a meghívást, üdvözlöm a nézőket is. Meg kell, hogy mondjam neked őszintén, hogy mindjárt egy kérdéssel szeretném kezdeni, és a hosszas bemutatást azért is kerültem el, mert hogy azt vettem észre, hogy manapság mindenki a mindenféle társadalmi elvárásoknak megfelelően, meg a nagy zajnak megfelelően mutatkozik be. Hogyha most ezt levetkőzzük magunkról, akkor hogy mutatnád be magad? Ez egy nagyon jó megközelítés, toljuk félre a piaci zajt, meg a sallangokat, és minden ilyen úgymond szokott dolgot. Több mint 30 éve vagyok vállalkozó, és a fő tevékenységem segítek másodnak eredményesebbé válni. Tehát most 28 éve tartok mastermindokat, kihívásokat, workshopokat, és különféle olyan szervezett meetingeket, közösségeket, ahol tudok másnak segíteni. Köszönöm a bemutatkozást, és mindjárt eszembe is jutott, mielőtt tovább mennénk, egy személyes kérdés. Néhány tréningeden én végigültem már, és ott mindig azt mondod, és most idézem, a rendszer fontosabb, mint a tökéletes poszt. Hol van ennek a minőségi alsó határa, amit még a rendszer kedvéért sem áldozol föl? Hát, ahogy szokták mondani, ez az $1 millió kérdés. Mielőtt válaszolnék a kérdésedre, egy picit visszacsatolnék. Egy olyan generáció tagja vagyok, aki megélt hihetetlen mennyiségű technológiai fejlődést. Az internet elterjedését, a mobileszközök megérkezését, a közösségi média térhódítását, aztán eljut az AI világa. Tehát valahogy szerintem ez a generáció, amit én is képviselek, milyen kettős világban vagyunk. Láttuk a régit, megtapasztaltuk az újat, és éppen ezért szerintem, ha a tartalmakat nézzük, és ha a rendszereket nézzük, nagyon fontos az, hogy úgy tudjunk megszólítani másokat, hogy figyeljenek ránk, értsenek bennünket. Ne egy ilyen standard tartalom valami legyen kint, hanem tényleg értéket tudjunk adni. Szerintem az AI nem is igazán technológiai, hanem gondolkodásmódbeli kihívás ma az embereknek. Én úgy tekintem, mint egy híd a generációk között, össze tudja kötni a régit az újjal, a tapasztalatot a sebességgel, a régi idők bölcsességét az új idők kihívásaival, és egy nagyobb kombó tud lenni. És válaszolva a kérdésedre, hogy miért fontosabb akár az értékadás, mint a tökéletes poszt, szeretném mondani, hogy a tartalom nagyon fontos dolog, de a tartalom nem minden. Én azt látom, hogy az elmúlt 30 évben óta foglalkozom tényleg eredményesség növeléssel másoknál, hogy az embereknek vannak ötleteik, vannak jó meglátásaik, de szinte mindenki egyedül próbál valamit elérni. Ez a legkisebb szabólegény, vagy szabóleány effektus, hogy mindent egyedül kell megcsinálnom. A nullából fel kell építenem, fejbe tartok mindent leírok, és valahogy a rendszer hiány nagyon sok ötlet csak eltűnik a semmiben. Mi volt a te mesterséges intelligencia megvilágosodásod? Mi volt a te AI megvilágosodásod? Hát nem volt ilyen, képzeld el. Vagy ez nekem így menet közben alakult ki. Kíváncsi voltam, őszintén megmondom, és jó 2 évvel ezelőtt valamiért rám talált egy hirdetés, ugye egy jó tartalmú hirdetés, igen. Valami megérintett, és rákattintottam, hát tudod, mi történik innentől, és onnantól beszippant a dolog, és még 2 pislantottam, egy héttel később egy nagyon jó webináron vettem részt, amit egy amerikai páros tartott, akik abszolút fejlődőek, az Inc. 5000-esnek a tagjai cégükkel, tényleg egy nagyon jó információ volt, kíváncsivá tett. És kíváncsi voltam a következőre. Tehát nem tudom azt mondani, hogy egy ilyen óriási felismerés volt. Lépés azt éreztem, hogy nagyon jól tud segíteni a hatékonyságba. Nekem az egyik erősségem az, hogy az elméletből gyakorlatot csinálok. Hogy akiket segítek, mentorálok, képzek, hogy ne csak egy jó elméletet, vagy jó inspirációt kapjanak, hanem megtörténjen, érték legyen belőle. Be tudjuk rúgni a gólt, úgymond, és azt látom, hogy nagyon sokat tud segíteni. Nem helyettem, de velem együtt dolgozza, növeli a hatékonyságomat. Tehát valahogy ez közben kialakult. De 2 pillantottam, hát azt kell, hogy mondjam, hogy AI fan, AI rajongó lettem. A YouTube, de alapvetően az internet tele van mindenféle mágikus promptlistával. Ajaj. A te anyagaidban munkafüzetek vannak, puskák vannak. És a kérdés számomra ebből adódik, hogy miért fontosabb a kontextus
az mesterséges intelligencia kapcsán, mint ezek a mágikus promptok? Ismét egy nagyon jó kérdés. Jó kérdéseid vannak, de ügyesen készültél erre a témára. Én azt látom, Jó volt a mesterem. Azt látom, hogy nagyon sok mindenki keresi a varázslatot, hogy most akkor találok egy ilyen varázspromptot, vagy valami csodamondatot, amit hogyha kimásolok és beillesztek, onnantól az AI csodát fog tenni. Szerintem ez nem pontosan így van. Azért szeretek információt adni, ugye azért alkotjuk az asszisztens rendszert az AI-nál, hogy értsd, hogy mit akarunk. Ő magától nem fogja tudni kitalálni. Ugye vele sokat beszélgetünk erről a témáról, hogy az AI típuson balagyféltekés tevékenység, ami tud segíteni a miben és a hogyanban. De a jobbagyfélteke, amitől az ember, az érzéseink, az elképzeléseink, a szeretet, a gyűlölet, a gyász, az öröm, minden, ami emberré tesz bennünket, de nem tud segíteni. Ez a miért. És éppen ezért meg kell értetni vele, hogy mit kárunk tőle. Hogy hova tartunk, miért fontos ez számunkra, mit akarunk elérni, mi számunkra a siker. Ő ezt nem tudja magától megmondani. Ezért fontos úgy felépíteni a kommunikációt, hogy ebben tudjon segíteni. Van még egy kulcs mondat a te anyagaidban, amit szintén idézek, ennek az a neve, hogy 5 perces mentőlapok, amik egyébként számomra zseniálisan egyszerűnek tűnnek, de ha egy kicsit az üzleti életre rátérünk, a mesterséges intelligencia hogyan tud valós üzleti értéket teremteni? Hát tud is, meg nem is. Én nagyon sok emberrel találkoztam itt az elmúlt másfél évben, mióta ezt továbbadom másnak ezt a megszerzett tudást, és azt látom, hogy rengeteg ember azt hiszi, hogy arra való, hogy gyorsabban tudja kérdezni, gyorsabban tudok válaszolni valamire esetleg, tehát alapszinten használják ilyen kérdezfelelekre, de nem erre van kitalálva. Hát vele tényleg nagyon sokat beszélgettünk erről. Ugye alapvetően az irány mögötte, hogy tudjon abban segíteni, hogy hatékonyabban tudjunk működni. És éppen ezért a napi daráló, ami bedarál bennünket, rengeteg olyan felesleges dolgot tartalmaz, amit azt mondjuk, hogy nekünk egyedül kell megcsinálni. Akinek volt már életében valamikor asszisztense, segítője, titkára, titkárnője, bárki, aki segítette a munkáját, és a nem annyira fontos tevékenységet úgymond ki tudta szervezni, aki ezt megtapasztalta, bőven tudja, mit jelent egy AI asszisztens. Aki nem még, javaslom, hogy érdemes belenézni ebbe, hogy az ott a non-produktív, nem annyira termelő tevékenységet tényleg ki tudjuk szervezni. Még egyszer az ember részét nem, azok mi maradunk. De a mit és a hogyant abszolút ki tudjuk adni, és én saját tapasztalatból beszélve töredék idő alatt kész vagyok olyan dolgok, amik előtte hosszú órákat vettek igénybe, pedig előtte is volt rendszerem, csak nem tudtam ilyen hatékonyan használni. Ebben a válaszban kicsit érintettük, ha nem is direkt, de a tanulást. Van egy ilyen visszatérő motívum, ami beszélgetéseinkben is, hogy irányított tanulás. Ez mit jelent számodra? Ezt hogyan értelmezed? Hogyan építed ezt be? Hát ez még nagyobb kérdés. Én ugye élethosszig tanuló vagyok, ugyanúgy, mint te. Nagyon szeretek képezni másokat, és nagyon szeretek képezni saját magamat. Tehát éves szinten összesítve kb. 3 hónapot tanulok, nyilván több részletben, és hát mivel sok olyan mentorom, aki nem egy időzórában élünk, van, amikor éjszaka sikerül tanulni, ugye sokat beszéltünk. Igen. Tudod, azok a nemzetközi konferenciák, ha valaki még álmos, valaki már álmos, és akinek a valós idejében az nem annyira álmos. De az irányított tanulásnak mi a lényege? Én azt látom, hogy emberek lementenek információkat, megnéznek videókat, mindenféle anyagot begyűjtenek óriási mennyiségben, de hogyha nem teszik át a gyakorlatba, ez szinte fölösleges dolog. Ha nem kezdesz el azonnal használni valamit, pár nap múlva, mint meg se történt volna. Talán emlékszel rá, hogy megérinted, de nem lesz belőle gyakorlat. Az irányított tanulás azt jelenti, hogy megkapom az elméleti anyagot, és átteszünk a gyakorlatba. Ahogy mondtam az elején, nagyon szeretem a hatékonyságot. Tehát megtanulunk valamit, betesszük a gyakorlatban, működé tesszük, értéket teremtünk, elérjük a célt. Mielőtt tovább mennénk és a következő kérdéssel folytatnám, engedj meg egy rövid szünetet, ugyanis némi kötelezettségnek eleget kell tennünk. Néhány másodpercben jönnek együttműködő partnereink. Partnereink Ingram Mikro Oktatóközpont. Ott to you. A vendégek és a műsorvezető hangjáról a Vokázon Magyarország gondoskodik. Köszönöm a türelmet, már is folytatjuk. Maradjunk egy kicsit a tanulásnál, jobban mondva nem is feltétlenül a tanulásnál, hanem a trénernél. Neked, mint trénernek, oktatónak, hogy érzed, milyen felelősséged van abban, mert az én személyes tapasztalatom az, hogy tele van az internet AI generált, hát ilyen lélektelen, elég
nem túl jó minőségű anyaggal. Milyen szépen körbeírtad. Igen, kerestem a megfelelő szót. Szóval hol van ebben egy trénernek a felelőssége? Szerintem óriási elejétől a végéig. Tele vagy, ha eljön hozzám, vagy bárki trénerhez valaki tanulni valamit, ugye mi nem a technológiát adjuk át, legalábbis én biztos nem, hanem a mögötte levő gondolkodásmódot, a mindsetet. És azon rengeteg minden múlik. Az AI magától ezt nem fogja kitalálni, ő nem lesz magától hatékony, nem lesz magától ilyen-olyan, felnagyítja azt, ami a gondolkodásmód mögött van. Ha ott zavar van, ha ott össze-vissza kapkodás van, hát ezt fogja felnagyítani. Ha ott ötlettelenség van, nem tudom, mit kezdek, ezt fogja felnagyítani, és látunk olyan tartalmakat, hogy igen. Ez honnét jött, ilyen egy kaptaf az egész, biztos tudod, hogy olyan az első pár hónapban érdekes volt, meg elkezdték használni, főleg amikor a képalkotó változatok kijöttek, és utána ilyen nagyon sablonos lett minden. Úgyhogy szerintem a trénernek, a képzőnek óriási felelőssége van. Ezzel szeretem rendbe tenni azt, ami mögötte van, ami a használó mögött van. Mit akar vele elérni? Ugye előbeszéltünk erről, hogy megvan a mit, megvan a hogyan, és a miértet kell letisztázni. Az AI csak felnagyítja. Nagyon jó nagyító. Nagyon hamar kiderül, hogy van-e valós cél a tevékenység mögött, vagy csak ilyen áltevékenység az egész. Tehát erre volt egy jó tréning, hogy ezt rendbe tegyük. Volt egy ilyen adásunk nem olyan rég a csatornán, hogy a tükörkép, a digitális tükörkép, talán egy picit, amint mondtál, ez abszolút. Pont erre, pont ezt bizonyítja. Még egy gondolatot engedj. Igen. Én saját magamon rájöttem. Mikor az első olyan tervező modult használtam, akkor már x-edik trénernél voltam, mert ugye belástam magam, és mentem mindenféle, ki tud ebben segíteni, milyen hozzáállásoknak, milyen elképzelések vannak, és mindig különfélét kerestem, különféle generációból, akár más földrészről is, mert a benyomásra voltam kíváncsi. És nagyon már rájöttem, hogy amiről azt hittem, több mint 30 év vállalkozói tapasztalatom, azt hittem, hogy kristálytisztán tudom, mit akarok, rájöttem, hogy nem. Hogy le kell tisztítani, meg kell nézni pontosan, mit szeretnék, néhány gyakorlati lépéssel. És akkor rájöttem, hogy bár elértem jó dolgokat az életemben, de hogyha nem ott vagyok, ahol szeretnék, azért, mert van egy AI asszisztensem, hát ez nem fog jobban működni. Az bennem kell rendet tenni ezt, hogy mi van. Hát te voltál nálam egy pár tréningen, tudod, hogy nagy hangsúlyt fektettünk erre, sőt a workshopon ki is jött külön, hogy ha valaki nincsen tisztában a céljaival, nincs az a varázspront, ami tud neki segíteni. Alapvetően egyébként nagyon jól rávezetted arra a kérdésre ezt az egész beszélgetést, ahova én egyébként a vége felé el akartam jutni. Örülök. És ha most itt lenne a Tibatomi kollégám, akkor mondaná, hogy beszéljünk magyarul, de most ezt a kérdést mégsem tudom csak részben magyarul föltenni. Hol van az a human only? Nem tudom jobban megfogalmazni. Az AI kapcsán hol van az a terület, ahova nem engednéd, nem hagynád, hogy csak egy algoritmus döntsön, vezessen, még akkor sem, ha tudjuk, hogy 2026-ban már hol tartanak az algoritmusok. Szerintem az egyik legnagyobb kérdés, ami ma a felhasználókat és a fejlesztőket érdekli. Ugye említettük, hogy mitől vagyunk igazán emberek. Tehát van olyan rész, amit sose bíznek rá. Eleve nem fogja tudni megérteni, hogy mit akarok, hiszen az én érzelmi életem az én érzelmi életem. Lehet bármilyen jól körbeérni valamit, nem fogja áttérezni ezt, amit én érzek, te érzel, bárki, aki használja, érez. Az, hogy miért vagyunk itt, hogy miért fontos ez a cél, mi a célunk az életbe, mi a küldetésünk az életbe, ezt nem fogja tudni megadni. Tud nagyon jó sablonokat adni. Biztos kipróbáltam már teljes ilyenre. Nagyon jó különben, nagyon jó. Innét összeollózva, onnét összeollózva, nagyon sokszor felismert a forrást, ha mélyebbre bemész, meg is mondja, de attól te, mint érző lény, nem tud jobban a célodat, azt neked kell tudni. Még egyszer a mit és a hogyan kérésben nagyon jól tud segíteni. A végső felelősség ez a miénk. Mire használjuk. Biztos, hogy nem fogok olyan dolgban tanácsot kérni tőle, ami azzal kapcsolatos, hogy én kivel milyen viszonyban legyek, kit kedveljek, kit akár kevésbé kedveljek, kit engedjek közelebb az életembe, azt nekem kell átélnem. És akár felhasználó, akár tréner, coach, mentor, minden milyen szót használunk, vagyunk ebbe a témába, szerintem ez egy óriási felelősség, hogy mit engedünk és hova engedjük be. Rengeteg ilyen hírrel találkoztunk, úgyhogy minden felhasználót abszolút arra buzdítok, hogy megfontolta és jól használja. Mit és hogyan, és nem a miért. Ha már a felhasználókról beszéltünk, két-három kérdés még van bennem, mielőtt lezárnánk ezt az etapot. Mit tudnál üzenni, vagy mit üzensz azoknak a vállalkozóknak, akik még mindig azt várják, hogy ez a technológia érettebb legyen?
És közben egyébként dolgoznak napi 12 órát, és még mindig keresik ezeket a prompt puskákat, és vadásszák az internetet. Hát először is abszolút megértem őket. Én ugyanebben a cipőben voltam. Szerintem ez a technológia soha nem lesz kész. Mindahogy rengeteg mostani időben használt technológia ugyanúgy folyamatosan fejlődik. Hát abban szóba kerültek a mobileszközök. De egy jó erős generációval fiatalabb vagy nálam, de hát emlékszünk az első mobiltelefonokra. Hogyne. Amikor még akkor is fizettem, amikor átgondoltak, meg felhívtak és hasonlók, és akár lumbágot kaptál, olyan nehezek voltak a cipelésnél, és oldható ma ezekkel az eszközökkel. Úgyhogy fontosan fejlődik. Úgyhogy azonnak a vállalkozóknak, vállalkozói gondolkodásmódokban, változásban gondolkoznak, azt tudom üzenni, akik várnak arra, hogy majd tökéletes lesz, hogy nincs mire várni. Szó szerint nincs mire várni. Megértem az aggódást, esetleg a tartózkodást, de ezt a dolgot csak belülről lehet megismerni. Van olyan tanítványom, aki 70 pluszos, bár nagyon jó karban, ugye mind a ketten ismerjük őt, és ezt mondta, hogy megy nyílt a világ előtte. De akkor van olyan, aki bőven a gyerekem lehetne, lassan az unokám, azt is el tudom mondani, és neki is teljesen más világot nyit meg. Úgyhogy azt tudom mondani, hogy nem arra kell várni, hogy tökéletes legyen valami, hanem kezdjük el használni. És ha tudunk vele értéket teremteni, tud nekünk segíteni, hatékonyan tudunk lenni, tudunk másnak segíteni ezáltal, már megérte kipróbálni. Azt mondtad nem olyan rég egy beszélgetésben, hogy a mesterséges intelligencia az AI felszabadít. De mit kezdesz ezzel a szabadidővel? Még többet dolgozol, vagy valóban képes vagy kikapcsolni, és a manapság egyébként nagyon divatos digitális detox, az mennyire van jelen az életedben? Ez egy jó kérdés, hogy mit kezdesz a plusz idővel. Múltkor találkoztam egy barátom, aki munkaholista, imád dolgozni. Én is nagyon szeretek dolgozni, tudom, hogy te is, csak indít szemközt mondom. És mit kezdesz a plusz idővel? Még többet dolgozok. Hát meg kell nézni, hogy mire van idő az életben. Tudom, mit látok a legtöbbször? Ugye több mint 30 év, mióta emberekkel foglalkozom, azt látom, hogy az emberek egyszerűen nem tudják, hogy mit kezdenek a plusz idővel. A legáltalánosabb, amit hallottam, kialszom magam. Oké, és ha kialudtad magad? Mi történik utána? Igen. Mit tudsz kezdeni napról plusz 2 órával? Mire tudod használni? Én kétfele veszem a saját életembe. A digitális detoxról mindjárt beszélek. Az első rész az, hogy olyan dolgokra használom, amihez én kellek. Aminek az én eredeti jelenlétem ott tud lenni, akár egy jó átgondolás. Tudod, hogy szeretem a kávét, egy pohár kávéval a kezembe, akár csak, hogy szokták mondani, hogy kinézek a fejemből hosszú perceken keresztül, és átgondolok jó pár dolgot, ami nem biztos, hogy a darálóba jutna idő, energia, vagy akár figyelem. Úgyhogy egyrészt tudom használni sokkal termelékenyebb dolgokra, másrészt, ha detoxról beszélünk, akkor olyan dolgokra, ami fordísi leteszed a kütyüket. Én nagyon szeretem a kütyüket, tudom, hogy te is. Így van. De most például egy jó hete ilyen detoxot tartok, fogom a kütyüt és leteszem, tudunk alatt tenni a telefont, az okosórát, mindenféle eszközeinket, a laptopot, kikapcsolni a gépet, akár. Most olvasok. Ráadásul abszolút nem szakmai könyv, mert történelmi könyvet olvasok, és egy sorozat is nagyon élvezem. És teljesen kikapcsol. Úgyhogy éppen ugye neked mesélt, hogy a múlt hétvégén csináltam olyat, hogy oldalt programoztattam az asszisztensemmel, és köztén órás váltásról pedig a könyvet olvastam. Nagyon érdekes váltás különben, és hihetetlen felfrissülés szellemileg. Ugye veled is beszélgettünk erről a detoxról elég sokat, nem könnyű betenni. Nagyon nem könnyű betenni, főleg hát majdnem minden ezen zajlik, jönnek az üzenetek, mennek az információcserék, lehet, hogy egy tárgyalás bonyolít a szépen. Világos. Utkor megkezdtem egy barátomtól, hogy mi van akkor, hogyha valamiért eltűnünk az internet szolgáltatás fél órára? Lesápadt. De mi történik? Hát nem ér el senki. Én sem érek el senkit. De mondom, mi megáll az élet? Hát ez végül is nem. Az a folyamat, amivel benne vagy, a veszít a hatékonyságából? Hát igen, és meg nem is. Akkor figyelj, ne legyen már erősebb, akár egy fél órás spontán net kihagyás, mint a te szándékot, hogy fél órára leteszel valamit. És csak úgy vagy, és kimész a természetbe, ilyen tavaszi időben ezeket kihagyni, kimész a természetbe, csak sétálsz egyet. Anélkül, hogy nézzél a telefonodat, hogy ki hívott, ki gondolt rám, ki posztolt, vagy mi történt éppen. És szerintem nagyon fontos a detox. Ha már a detox, csak egyetlen egy mondat ide a végére, nem olyan rég beszélgettem egy fiatal emberrel, és megkérdeztem tőle, hogyha lenne itt egy gomb, amit megnyom, és 24 órára eltűnik az internet a földről, akkor megmerné-e nyomni?
A választ majd adáson kívül elmondom neked. Jó, oké. De valahogy zárjuk ezt a mai beszélgetést. Szerinted mi volna a legfontosabb üzenet ebből a beszélgetésből, amit vigyenek el a nézők és hallgatók? Hát talán az, hogy azt fogadja el, hogy mindegy, hogy milyen korosztály, de az, hogy a mai világban eredményesen tudjon működni, valamilyen rendszerre szüksége van. És ez olyan rendszer, amit nem más ad neki oda, hanem saját magának alakít ki. Segíteni tudok benne én, és tudnak a jó felkészült képzési szakemberek segíteni, de ő kell hozzá. Még egyszer a miért. És ha megvan a miért, és össze tudunk egy jó rendszert állítani, de akkor az AI tud neki segíteni, az egy nagyon hatékony élet tud lenni. Úgyhogy én szabad lélek vagyok abszolút mértékben. De nem azért vagy szabad, mert nincsen rendszered, hanem azért vagy szabad, mert van rendszered. Ami időtálló, bírja mindenféle gazdasági hullámzást, meg tudsz felelni egy csomó dolognak. És a mai világban, hogyha időd van, akkor életet nyersz magadnak. Én lassan betöltöm az 58. évemet. Nagyon értékesnek tartom az időmet. És nagyon szeretem, hogy nem kell fölösleges dolgokkal foglalkoznom, hogyha kell, akkor az nagyon rövid időben megtörténik. 0-24 órába, heti 7 nap, ott az asszisztensem, ki ezeket a dolgokat megcsinálja. Amihez nem kellek én, a jobb agyféltekés mi értemmel. Zsolt, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál, és elfogadtad a meghívásomat. Kedves nézők, hallgatók, ma nem boncolgattunk nagy korporét témákat, és nem algoritmusokat akartunk magyarázni, hanem egyszerűen csak beszélgetni akartunk arról, hogy hogyan lehet a hétköznapjainkat is hatékonyabbá tenni. Köszönöm, hogy itt voltál. Egy gondolatot megengedsz a végére? Parancsolj! Az egyik mentorom, Tony Robbins, a mesterétől a következőt hallotta, őt Jim Rohnnak hívják, senki nem jön megmenteni bennünket. Ez mennyire igaz? Ez hozzátette a saját részét, és ez lett a mottom. Senki nem jön megmenteni bennünket, ez a mi felelősségünk. Ebben a korban, ezzel az eszköztárral, ezekkel a miértekkel, ezek megoldhatók. De ez a mi felelősségünk. Köszönöm szépen ezt a zárt szót is. Nagyon szívesen, örömmel voltam itt. Önöknek is köszönöm, hogy meghallgattak és megnéztek minket, bízom benne hasznos dolgokat visznek el az adás után. Ha bármilyen kérdésük, észrevételük van a jól ismert e-mail címen, amit itt láthatnak, írjanak számunkra. Ha bármilyen kérdés egyébként felmerül, természetesen a különböző social media felületeken, ahol kövessenek be minket, kommenteljenek is az adásunkra. Köszönöm, hogy itt voltak, találkozunk legközelebb. Hello! Partnereink Ingram Mikro Oktatóközpont. Ott to you. A vendégek és a műsorvezető hangjáról a Vokázon Magyarország gondoskodik.